Enikő azért érkezett a műsorunkban, mert szeretne segítséget kérni az alapozó kiválasztásával kapcsolatban, mert picit bizonytalan és nincs tisztában dolgokkal. Ebben szeretnék a mai alkalommal segíteni. Saját bevallásod szerint a saját bőrszerkezeted, ami nap mint nap érintkezel vele, milyennek találod? Hát igazándiból nem tudom, hogy melyik típusba tartozik a bőröm, ezért is fordultam hozzád, hogy segíts kiválasztani. Nagyon egyszerű. Köszönöm szépen, Enikő. Nagyon egyszerű, mert hogy mindenkinek, és neked is gondolom itt szoktad tapasztalni, hogy a T-zónádban enyhén zsírosodás, tehát fényesebb a bőrszerkezet. Ezáltal csak annyiról van szó, hogy időszakosan van ez a kombinált bőrszerkezet. Csak az a lényege az alapozónak, hogy kiegyenlítse a fagyúháztartásodat, megvédjen a smogtól, a környezeti ártalmakkal szemben, így télen nagyon erős a szél, kiszárítja a bőrt, és ezért kell egy hidratálóban gazdag alapozót használni. A színének a kiválasztása pedig a legegyszerűbb, hogyha egy tükör van segítségedre, hiszen minden állványon van egy tükör elhelyezkedve, szépen, arra figyelj, hogy a legsíkabb felületre, azaz a homlok közepébe tegyünk egy pöttyentőt az alapozóból, és körkörös mozdulattal masszírozzuk el. Amennyiben megegyezik a bőr színeddel, akkor tökéletes a választás színét tekintve. Szerinted ez az alapozó szín? Ez láthatatlan, és hát a pasik ne is lássák, hogy rajtad alapozó van, hanem csak azt lássák, hogy üde és természetes, és mindig friss vagy. Az alapozót eszköz nélkül az ujjbegyünkkel is felvihetjük az arcunkra, körkörös mozdulatokkal, mint egy hidratáló krémet. Nagyon fontos, Enikő, hogy amikor így az állvonalához érsz, az alapozóval, ne állj meg itt, hanem egy picit, amennyi rajta maradt az ujjadon, így a nyakszírtre satírozz le, hogy ne legyen ilyen elvágólagos éle a felvételnek, mert akkor így természetesebb marad. És kész is van a fél arcod. Megkérem a kedves kollégát, hogy zoomoljon Enikő arcára. És azt gondolom, hogy szemmel látható az eredmény, hogy egy természetes alapozó, hidratálóban gazdag tulajdonsággal mennyit számít az üde természetes összkinézet eléréséhez. Akkor most befejezzük, amit elkezdtünk a másik feleden is. Milyen érzés neked, Enikő? Hát sima, olyan, mint hogyha nem is lenne rajta semmi. És most az alapozót, hogy tökéletesen fix legyen az arcod, meg sem mozduljon egész nap, tökéletesítjük és lefixáljuk az alapozót egy púderrel. És kész. Mai alkalommal az alapozóval ismerkedtünk meg, és szerettem volna megmutatni azokat az alternatív megoldásokat, hogyha esetleg eszköz hiányában hogyan lehet elkészíteni az alapozást. És most pedig befejezésül Enikőnek szeretnék egy nagyon üdítő nappal is minket készíteni. És kész is van. Kérlek szépen nézd meg az összképet. Természetes? Igen. Érzéki? Igen. Szexi? Kíváncsiak voltunk, vajon honnan ered Oszkár szépség iránti elkötelezettsége. Én 13 évig táncoltam, és ebből kifolyólag akartam magamat tökéletesíteni a színpadon, és így kezdtem el magamat sminkelni. Aztán utána persze, mert kollégákat, produkciót itthon és külföldön egyaránt sminkeltem, majd egyszer csak úgymond számomra a civil világ, ez a világ, amiben most élek, hívott magához, rendelt magához, mint lehetőség, és így kerültem ez a fantasztikus New York-i divat-orientált sminkmárkához. Azt gondolom, hogy egy jó smink
A mindennapokban magabiztossá, határozottá és szexivé teszi a nőket, kiemeli a női értékeket, és ez a jó smink lényege. Én azt gondolom, hogy erre szeretném ösztönözni a hölgyeket, és ezért örülök a megkeresésnek, és ezért örülök annak, hogy van lehetőségeket a dolgokat megmutatni. Várjuk mindazok jelentkezését, akik szeretnék Oszkár segítségével megtanulni, hogy hogyan hozzák ki egy jó sminkkel önmagukból a legjobbat. A leveleket a divatdiktátor@storytv.hu címre várjuk.